Szevasz, bazd meg! Rég láttalak! Ez meg mi a faszt keresi? Meg szeretném nézni ma, hogy vered a farkadat. Elkéstél. Kötve hiszem, állítólag az ilyen vén faszok, mint te, többször is ki tudják verni egy nap. Jó, de ha ilyen okos vagy, miért nem tűnsz el a rég picsába? Inkább szerez nekem egy nőt. Hű, az jó ötlet. Miért szeretnél? Szőkét, barnát? Vöröset nagy picsával. Ma milyen kanus vagy? Nem is tudod mennyire. De mondd csak, dugtál már? Nem sűrűn. Tudod, manapság nem lehet ingyen kapni őket. A picsába. Ezt a kibaszást. Azokat a tettes kurvákat csak pénzért kapod meg, úgyhogy elkezdhetsz gyűjteni. Nekem sok pénzem van. Nem kell? Dehogy kell nekem a mocskos pénzed, Miért nem? mert az ilyen rogyásképű állatok teszik tönkre ezt a társadalmat. De hát nekem nincsenek is rogyáim. Ne felesélj vissza, te kis kretén, mert olyat bebaszok neked, hogy megszédülsz. Anyád emleget. Csak nem hagyja abba a szemtelenkedést. Nos, ide figyelj, te kis pöcs, mondok én neked valamit. Ha nem tanulod meg a kellő tiszteletet felém nézve, kiszedem a beleidet, és azzal akasztolak fel egy fára. Kurva anyád. Nem hiszel nekem, bazd meg? Akkor tűnj a picsába, kis kretén pöcs. Mondd apádnak, hogy szarjon, gecit.